Sziasztok, ez itt a Párásító Podcast, én pedig Charlie vagyok. Akik ma velem vannak... Fifika, azaz Ficsor Zoltán. És Pifko Krisztián alias Mujó. Mi a helyzet, fiúk? A dögmeleg párás nyomott időn kívül veletek? Hát, érik a zuborka. Igen, határozottan. Én majdnem elmentem nyaralni. Mi az, hogy majdnem? De majdnem az a nem kis testvére, Krisztián. Nem mentél el nyaralni. Igen. Kinga lebetegedett az utolsó pillanatban, úgyhogy le kellett fújnunk. Ajajaj, és meg volt a foglalás is? Nem, nem, semmi ilyesmi. Aha, hát még akkor az a jobbik eset. Innen is jobbulást kívánunk neki. Átadom neki, már nagyon a végén van, úgyhogy már kifele lábbal. Már jó értelem. 10 perc és szabad leszek. Ez kicsit félreérthetőre sikerül. Igen. Már a végét járja. Várjatok, várjatok, még kiengedem a papot. Nem. Elfogyjatok. Reméljük, ezt az adást nem fogja végig hallgatni. Te kedd át az első 2 percet. Jaj. De ha ennyire nincs hír, mert az uborka nem véletlen került elő, akkor azért mégiscsak egy aprósággal, ami talán technológiai vonalon közelebb áll hozzánk, és nem annyira közel van, Stanford Egyetem, megtalálták az akkumulátorok szent gráját. Nem tudom, olvastátok-e? Medvehagymáját, igen. Igen, igen. Az akkumulátorok. Sűrűségű energia. Igen, mert hogy itt ugye kitérnek arra, hogy mi az, ami igazából energiát szolgáltat nekünk, és ugye ez az elektrolit volna, és az anód sütni ki azokat, és mindig ezzel van a probléma, a mérettel és a kapacitással. De most a mikrogömbök. Igen, igen. Mert hogy a gömbnek van ugye a legnagyobb felülete, ott valószínűleg ott van a... Hát azt mondják, hogy ezek a, nem is mikro, ezek a nanogömbök, azok, amik az akkumulátornak a hatásfokát javítják. Nem tudom én, mennyire lehet hinni a számoknak, de 99%-ra. Ez csalóka így magában, ha jól emlékszem a cikkre, akkor 95-ről 99%-ra. Nem, azt írja, hogy a kulomb hatásfokát 99%-ra javítja. Hát úgy így mondja van. A 95-öt, hogy a védetlen lítium esetében ez az érték 96% volt, és ez alig 100 töltési ciklus után 50%-ra csökkent. De a végcél ugye az a 99,9 lesz, és azt mondják, hogy ha ez sikerül ezt a problémát megugrani, akkor 3x-4x nagyobb kapacitású akuk kerülhetnek. Hát itt mobilokról beszélnek, ugye? Bár, hát aztán ez megtalálja az útját mindenhova. Mondjuk ezt nem értettem, és mindegyik lazán végigvisz majd 1-2 napot lemerülés nélkül, hát a mostani mobil is végigvisz mondjuk 1 napot, tehát inkább ezt úgy kellett volna mondani, hogy végigvisz lazán 1 hetet, és akkor azt úgy azt mondom, hogy na, ez már truváj. Hát igen, de tudod, hogy milyen trükkök mennek most is mobilokon belül, 4+1 mag, folyamatos optimalizálás, a legújabb Samsung-nál lekapcsolja a kijelzőt monokrómra, persze. Igen. Egyrészt, másrészt ugye energiazabáló a kijelző, ha folyamatosan megy a GPS, a Bluetooth, a nem tudom én, és ez a jövőben csak növekedni fog. Tehát én egyébként ebből a szempontból, ha technológiát váltunk, sem számítok egy olyan drasztikus javulásra, mert valószínűleg, hogy az energiaigény meg nőni fog. Mindig ezért sír a szemem az egyik egyébként, hogy szerintem már ezek a fablet méretű történetek, amiket olyan vicces az embernek a füléhez tartani, ezek majd várjál, már... jövő ilyenkor mit fogsz mondani, amikor kijön a nagyméretű iPhone, igen? Milyen jövő ilyenkor? Szeptember. Hát de az, már még, nekem, az még csak a kisebbik lesz. Nem. Szeptemberben jön a kisebbik, és rá másfél-két hónapra jön a nagyobbik. Tehát még ebben az évben. A vágó deszka?
Hát úgy lesz, hogy azt hiszem, ha jól emlékszem, 4,5 és 5,5 vagy 5 col lesz, de én nekem már a 3,5-ről 4-re ugrás is fájt. Úgyhogy kíváncsi leszek rá. Szerintem, hát olyan szar lenne a szemed, mint az enyém, akkor nem fájna valószínű. Hát, na jó, de hát öreg ember nem rakéta tőled, már megszoktuk, hogy te ilyen 600-800-on nézed a monitort is, hogy lássál valamit. Ez így van. Na, úgyhogy mindegy, az érdekes. Más cikkek is voltak ebben a témában, a közelmúltban volt itt 3D akkumulátor, ahol nem a hagyományos és megszokott módon rohangásznak a töltések. Érdekes, érdekes, és ez az iparnak szerintem minden területére nagyon-nagyon hamar beszivárogna. Gondoljunk csak bele az elektromos autókra, mi igen, de töltéseket lehetne. Ha emlékszel rá, tavaly vagy tavaly előtt szó volt arról, hogy öngyújtószerű gázzal fognak hőcellákat telefonokba tenni. Abból se lett egyébként semmi. Hát ezt életre valóbbnak tartanám egyébként, ami ilyen irányba most halad a kutatás, mert kétfajta verziót tudok elképzelni, vagy marad az üzemidő, és borzasztó pici lesz az akkumulátor, és az tök jó, mert laposabbak lesznek a készülékek, és mondjuk ha maradunk az elektromos cigiknél, akkor mondjuk nem 18650, hanem mondjuk ugyanazt a teljesítményt ki tudnád szedni egy 18350-ből. Igen, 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 és valószínű, hogy a méret is csökkenhetne. És elérhetnénk amerikai barátunk nagy álmát, hogy olyan könnyű legyen, mint a hagyományos, mert ő úgy akarja, hogy csak így lógjon a szájába, és mondjuk meghazudtolja a tértechnológiát, és nem is tudom, 10 milli likvid is beleférjen még az akkumulátor mellé. Sőt, az egészet tulajdonképp még tegyünk rá egy mi az Isten ez a túlnyomásos főzőedény? Kukta. Tegyük rá egy kuktát, és akkor tulajdonképpen nem is, még a hőfokot is meg tudjuk, a forráspontot növelni, és hú, de milyen jó lesz ez nekünk szerintem. Így nem, van. De egy mágneses gyűrűt mindenféleképpen, hogy a likvidben az atomok sorba rendeződjenek, és még tökéletesebb legyen a porlasztás, azt szeretnék egy olyat. Mi az Isten ez, valami Teleshop podcast, vagy mi? Atya úristen. Nem, csak így jönnek az ötletek. Ja, fogtömésbe beépített. Ja, és akkor... És csak ráharapsz, és lélegzett. Rendeződnek a likvidek, és tulajdonképp sok, hát akkor már megint több fog beleférni, hiszen ha valami rendeződve van, az egységnyi helyen kis, hogy több elfér, mint hogyha csak úgy beledobnánk a tankba. Igen, marmonkannával fogjuk vásárolni a likvidet. Hú, a marmonkannáról jut eszembe éppen. Éppen, jaj, jaj, jaj. Éppen Gergőt próbálom meggyőzni, találtam egy drippet, ami nem is drip igazán, mert ez egy Delrin top cap, ami egybe van a drippel. Elég csak annyit mondani, hogy fél col az átmérője. Gergő egyből megijed, hogy úristen, hát a forró likvid, amit én szívok. Mondtam neki, hogy hát akkor nem kell olyan forrót szívni, és akkor hogy egyből jobb lesz, de nem, úgy látom, nem hajlik a vételre. Pedig szerintem menőség lenne a dolog. Milyen praktikus lenne beleférni a ceruza ellen. Várom a sztoriban a marmonkanna felbukkanását. Na, mert hogy Gergő mondta, hogy ugye ebben már kannával kellene önteni a likvidet, és innen jött tulajdonképp a marmonkannás átvezetés. Hát, vagy akár kólás üvegből, vagy petpalacból. Édes Istenem! Édes Istenem! Hát azt nem tudom, nézted-e. Nagyon elegáns. Nem tudom, nézted-e a show notes-ot, Krisztián. Tegnap találtam egy... Bár nem is tudom, hol találtam, alkoholvaporizátor. És egész másra gondolsz, mint ahogy ez működik. Ő nem párologtat el semmit, konkrétan fizikai valójában, és tök csehszlováknak néz ki az egész. Hát nem, csak a megoldás. Ha a képet, kattints meg a linket a második sorban. Szenzációs. Ezt Vapeshot-nak hívják egyébként, és én először egy ilyen
otthoni fogfúró gépre asszociáltam, és azt hittem, hogy ebbe tölti valahogy be az ember az alkoholt, és utána valahogy ezt párologtatja el, és a szádba kell venni ezt a csutorát, de nem, mert hogy... Nem. Ez még a lájtosabbik videó, berakjuk majd a másikat is, mert hogy ez tulajdonképpen úgy működik, hogy tudod, vannak azok a szódagépek, amik egy ilyen nagy, 7 decis, ilyen nagyon merev falú PET palackkal dolgoznak. Aha. Na, ennek az aljára így belöttyintesz egy fél deci vodkát mondjuk, kupak ráteker, és ennek a vépsát nevezetű eszköznek, ami tulajdonképp egy vákum szivattyú, ezt a tűjét beleszúrod a tetején a dugóba, és bent vákumot csinálsz. Kihúzod a tűt, el van intézve a történet, berakod a hátizsákodba, vagy bárhova, ahol akarod, majd mikor te vépsatolni szeretnél, tehát alkoholpárát szeretnél a tüdődbe juttatni, egyszerűen a kupakot megnyitod, és ez a hirtelen nyomás változás azt idézi elő az alkohol, hogy egy másodperc tört része alatt gőzhalmaz állapotúvá változik, fogsz egy szívószálat, bedugod az üvegbe, és kiszívod tüdőre a vodkát. Na, hát itt van a weboldalon, kérlek szépen, whisky vodka társaságában a készülék, megmutatták valami fesztiválon, ott az éppen fesztiválozó fiataloknak, és ki is próbálták a csajok, óriási, tehát tudod, mikor kinyitod, pukkan egyet, és puff, abban a pillanatban ilyen opálosan áttetsző alkohol pára lesz benne, szívószál bele, felszívják. Ez a videó, ez még mind semmi, ez a lightos verzió, ugyanis Fifika talált egy megfelelően házi. Idióta Picasso-t, aki ezt házilag megcsinálta. Kézi vákumpumpával. Egy PET palackkal, és egy ilyen bicikli pumpával. És úgy képzeld el, hogy ő végigmegy a törzsfejlődésen, tehát úgy kezdi, hogy sör. Ezt az idiótát, aki sört akar vaporizálni. Na mindegy, egy üveg Budweiserrel megpróbálja, és működik a történet. Ő nem úgy csinálja, hogy szívószál, csak oda teszi a száját. Természetesen ugye annyi sört, meg minden szart önt bele, hogy hát az nem lesz egy fél literből gőz, de a tetején ott lesz az alkoholgőz. Szépen megyünk az idő folyamán, és ez egy tulajdonképpen egy ilyen idővonal, egy timeline, és a vége előtt 5 perccel már a jégeres üveg Red Bull-lal, és ezt vaporizálja, majd a következő snitt, az a vége előtt 5 perc 30 másodperc üveges tekintet, beszélni már nem igazán tud összefüggő. 20 perc. Igen, múlva. Tehát ez a 20 perc múlva videó rész, és akkor utána hát olyan részek szegénykém, hogy az alkoholszondát sem tudja normálisan megfújni. Hat részeg lett a gyerek 20 perc alatt, aránylag kis alkoholmennyiséggel tudta ezt elérni. Aki most azon gondolkozik, hogy rohan a boltba egy vépsatot venni, mondanám neki, hogy én azt mondom, tegye, csak legyen sok pénz a zsebében, mert hogy az induló ára Amerikában az egyszerű fehér műanyag, jó néz ki egyébként az is, nagyon minimál design a történet, annak 700, $1 hiány $700 az ára, természetesen a stainless steel, hogyha már az SS modokat részesítjük előnyben, az $900, $1 hiány. Tehát azért itt kell ám összegeket belapátolni a cég számlájára, hogy neked egy ilyen alkoholvaporizátorod legyen, viszont a coolság faktora az elég erős. Tehát itt Fifikával tegnap levezettük, hogy tulajdonképpen ilyen kis ballonokba csinálod a vákumot, bedobálsz a hátizsákodba 5-6 ilyet, elviszed buliba, megnyitod, szívod, és a haverokkal gond nélkül be tudtok mákolni. De azt nem értem, hogy ezt miért nem csinálták már meg hordozhatóval. Hát ha a fejbe be lehet építeni egy akkumulátort, egy elektromos vákumpumpával, hát szerintem azért ahhoz a vákumhoz gondolom kell olyan erő, hogy
hogy azt ne tudja, hogy mit tudom is, egy tripla 18650-es cellával megoldani, fene tudja. Lehet, hogy az lesz a V1.5. Igen. Ezt most úgy kell elképzelni, mint mondjuk tényleg két ilyen, szóda gépet egymás mellett méretre. Én csak azt nem értem, hogy mi a baj a hagyományos alkoholfogyasztással. Hát, hogy gondolj bele, hogy, mennyivel direktebb módon, hiszen múltkor beszéltük, hogy a tüdődnek a kiterített felülete egy egészséges emberi, az körülbelül egy futballpályányi. Hogyha ekkora részen szívja föl az alkoholt, nem pedig lenyeled, bemegy a gyomrodba, ott szépen lassan még a savak is emésztik, meg a franc tudja, és úgy jut be a véráramodba. Hát ez, olyan, mint a, senkinek nem akarok ötletet adni, de mint a, füves cigi, meg a intravénás drog szerintem így a, felszívódási időt tekintve, tehát ez sokkal direktebb. Aminek semmi köze nincs az elektromos cigihez, csak itt a, vépelésről jutottunk el itt a, történetig, hogy... Végül is párásító a műsor címe. Igen, és... Mindent párásítunk. Mindent elpárásítunk. Akár az asztallapot ez, az abszolút párásító. Túlnyomásos grill csirke, minden. Tudod, ez olyan, mint amikor a 60-as években óron keresztül szívták a egy üveg Coca-Colát, amit valaki becsempészett az országba. Mert azt hitték, ezt kint kábítószernek használják a fiatalok. Na szóval ilyenekkel, vagyunk ellátva, és, vagy ilyen hülyeségekkel foglalkozunk, vagy, csak várunk, mert, most nem csak nálunk van uborka szezon, ugye? Ahogy utaltunk már rá, hanem mindenhol máshol is, tehát vagy, éppen adásszünet van, vagy gyártásszünet van, vagy tesztelik az új történeteket, mint például fantasztikus csavarral. Doppelgés? Mint például tatatatam, az új Typhoont, ami nem Typhoon GT, nem Typhoon GS, hanem egy mod. Nem Typhoon I. Igen, ez is egy mod, de nincs rajta kijelző. Meha mod. Meha bizony. Ahogy tetszik mondani. Na nem már. Na nézd csak meg, hogy milyen cuki pofa. Kattintsad csak meg a négyest. És szerintem erre még Clairvoy is oda fogja a nyálát csorgatni. Tekerem, de csak egy szemüveges fazon van. Na, a szemüveges fazon. Nézd meg, büdös bogárnak hívtuk. Igen, ez ó, az, de ez kis a Hungary Edition büdös bogár, de egyébként ez a, Scarabeus lesz a, neve. Nem tudtuk kitalálni tegnap, hogy, hogy működik a gomb, mert valami kis bizbasz luxi van fölötte. Fifika szerint zsebzár. Én azt mondtam, hogy ott valami pici bolhafasznyi SMD-led lehet talán, ami visszajelzést ad, hogy, éppen vagy ott szellőzik. Dolgozik, vagy sem. Hát, az alját nem mutatták, tehát még a, neve is le van ragasztva a történeten, és a 0000000-as sorszámot viseli, úgyhogy ez nagyon béta, de, ott, ha beletekersz egy picit a videóba, akkor mellé rak, és mutatja, hogy mekkora a készülék. Tehát mellé rak egy 350-est, egy 500-ast, és, nézed, hogy hát akkor ez 500-as lesz, és kimondja bizony a varázsszót, ebben 650-es van. És akkor kezded el fogni a fejed, utána belerak még, mutat egy olyan konfigot, mert ez is olyan, mint az áj, hogy ilyen külön gyűrűkkel tudod rövidíteni, hosszabbítani, és, a 350-es az, akkora, mint, a mutató középső, meg a gyűrűs ujjad egymás mellett. És nem túloztam. Ekkora kapcsolóval, 5-10-zel, mindennel együtt, aksival együtt, ekkora a történet. Nagyon, vagány. Azt nézegettük egyébként a videóban, az sem gyenge, ami ködöt kitermel ez a faszi, és... ez is Andor malmára hajtja a vizet, mert hogy Genesis, ahogy igen. Néztük, ez egy Genesis, mert nagyon úgy forgatta szívás előtt, hogy, valami likvid kerüljön oda, tehát még azt sem tudom mondani, hogy vattával van behúzva, vagy a medvehagymánkkal a cellukottonnal, hanem ez echte fémszövet, vagy valami más fémvívő. Azért azt gondolom, hogy a,
hogy is mondjam, tehát a büszkeségünk megkívánja, hogy megemlékezzünk itt az NGP elektromos cigarettáról, akik azt hiszem, hogy talán elsőként használtak, de fetet kapcsolásra, hogyha emlékeztek rá. Tehát ha ez fetes kapcsolós, akkor ez a mi évekkel előtte Magyarországon már volt, aki gyártott fetes. Hát akkor én már tudom, mi lesz a következő mondat, amit ki fogunk ejteni a szánkon. Az üvegtigrisből a perelünk, lalikám, perelünk! Perelünk! De minimum jogdíjat követelünk. Nekem volt még az érintő kapcsolós Genesisből. Azért az, gyerekek, abban az időben mindenféle szempontból szerintem egy technológiai csúcs volt. Ugyan alumínium házas, de annak is meg volt az előnye, mert hogy könnyű volt rettentő módon. És nagyon, egyébként én rettentően meg voltam elégedve a fetes kapcsolóval, tehát az abszolút jól működött. Kíváncsi vagyok, hogy ebben mi lesz az elektronika kapcsolásban. Nyilván fet, csak hogy éppen milyen összeállításba tették bele, hol fog megtérdelni az akkumulátor, stb. Tehát ott van egy érdekes leragasztott rész, azon még így elgondolkoztam. Na, én azt mondom, hogy szerintem ott lesz a neve, vagy ott van a neve. Ott van a neve. Igen, igen. Tehát én azt mondtam, hogy vagy tolókapcsoló, vagy zsebzár. A tolókapcsolónak is van értelme, mert az kvázi akár lehet zsebzáros is, mert ritkán tolod föl a zsebedbe a kapcsolót, benyomni hamarabb nyomod be, mint föltolnál. Nekem az volt a fura benne, hogy az nagyon pici. Tehát akkor egy nem elforgó gomb kéne a tetejére, amit üzembiztosan bele tudsz tolni abba a nagyon pici vájadba. És de ha az csak egy vájat, és az az alsó állásba áll, és csak föl kellett, mert magához a kapcsoláshoz mi kell? Semmi, hát az nincs egy milliméter ott az a rész. Nem tudom, tehát nagyon kíváncsi vagyok. Az árára nem is az egyébként. Az egyébként, ott a 1 perc 56-nál pont olyan szögből mutatják, hogy lehet látni, hogy egy vájat van, és megy beljebb a gomb a közepe felé a készüléknek. Szóval az biztos nem tologatós. Krisztiánnak milyen szemei vannak? De ezt néztem én is, de én nem tudtam elképzelni, hogy az a gomb ott arra fele. Nem. De azért nem gondolnám, hogy ez föltologatós, mert akkor egy idő után ugye egy picit akaratlanul is benyomod a gombot, és ez kicsiszatolná ott a fémet. Szerintem ezt a németek nem engedik meg maguknak, hogy a gomb környékén kikopjon a készülék. Tehát annál igényesebb szerintem a Smoker Store. Szerintem ott hallgatnak le. Na, ez meg a másik. Az elképzelhető. Az elképzelhető. De ez mindenhogy bitangul néz ki, a szartúró. És akkor maradjon ez a vízkerességben ez a neve a készüléknek, mert nem tudom milyen... Hát nekem csak büdös bogár. Le kell ülnünk egyszer, és így csak nézni hosszan ezt a képet, hogy mit tudhat ez a bogár. Mert azon kívül, hogy tényleg a lócitromot gurigatja, valami összefüggésnek kell lennie. Kell. Mert nem lehet, hogy nincs. Nem tudok rájönni. Igen, ez az egyiptomi motívum, ez újszerű a Typhoon-nál. De ez nekem tetszik. Tehát nekem az áj, az, ugye többször elmondtam, hogy ez nekem nem tetszik, de ez kifejezetten tetszik. Tehát az annyira kézbe nagyon simul. Nagyon szép minimál, de a minimál szép, szép minimál design, igen. Igen. Nagyon csinál. Sőt, én azon gondolkoztam most, hogyha erre a már meglevő ájos toldógyűrűket még szépen rálegóznám, akkor mehetne két aksival is. Akár. De hogy rosszat is mondjak róla, nekem baromira nem tetszik, hülyét kapok a modokon az olyan 5-10-es csatlakozóktól, ami ilyen peremes, ego köpenyes aksikra van kiképezve, és ennek is olyanja van. Milyen ego köpenyes aksikra? Hát nézd meg, mindjárt. Már ez a mondat sem értelmes, hogy ego köpenyes aksikra.
Azért kérdezem. 1 perc 41, és egyből tudni fogod. 1:41. Azaz a nem flat 5-10-es, hanem kiáll egy ilyen kis peremmel az 5-10-es, hogy köré tudjon menni a... Hogy hívják, értem, mire gondolsz. És ez nekem annyira bizarr mindig a modokon. Én megmondom, hogy miért van igazad, és nekem is miért bizarr. Pont erről beszéltünk tegnap Fifikával. Nem tudok rájönni, hogy itt van ez a készülék. Jó, rá tudok jönni, hogy azért van az a letekerhető gyűrű, hogyha van egy 22-es kazánod, akkor megvedd hozzá 23-22 konverter gyűrűt, és akkor úgy is szép legyen. De már az elején ott sem értettem, hogy miért lett 23 millis a Typhoon. Zárója bezárva. Tehát nem tudok rájönni a gyűrűre, és nem tudok rájönni igen arra, hogy ez miért nem ilyen flat a teteje, és miért vannak a bemarások, mert hiszen a Typhoon nem alulról lélegzik. De a Typhoon sem, meg még millió és egy kazán, most soroljunk fel akkor ilyen novákat, meg tök tudja, hogy milyen alsó levegőzési kazánokat, azt nem igen nem fog az ember szerintem meghajtani. Úgyhogy ezért értetlenül állok picit ezelőtt a csatlakozó, illetve a főső kiképzés előtt én is. Puli. Egyébként Csádival épp azt beszéltük, hogy ideje lenne már ezt az 5-10-es csatlakozós ökörséget elfelejteni. Igen. Hát, és, hát mondjad, hogy szerinted miért? Vékony, gyönge, idejét múlt, elavult, nem biztonságos. És nem is baj, hogy, tehát, hogy elavult. Számtalan hátrányát tudnék mondani. Nekem több cuccomról töltve az 5-10-es csatlakozó annak idején. Hát, szóval nem, csak gondolj bele, Krisztián, hogy beletekersz valamit, és ha beletekertett kopra, akkor is egy picit így az illesztési és a megmunkálási hézag, vagy a menet hézagok miatt meg tudod mozgatni. De nekem M plusz egyszer volt olyan, hogy leesett mondjuk annó még a legelső modom, nyekkent egyet benne még annó a Novato, és úgy állt, mint az ökörhugyozás. Aztán volt az imádkozás, hogy vagy visszafeszítem, vagy letekerem így, ahogy van, és mindegyik menetet tönkre fogom baszni. Hála Isten, ez nem került elő, de valóban én ezeket azt mondanám, hogy utálom, pláne kiindulva abból, hogy jó, régen voltak ezek a vatelines patronok, amik hangyafasznyival voltak vastagabbak, mint maga az 5-10. De most már, könyörgöm, beszélünk 28 meg 30 millis modokról, aminek akkora csatlakozója van, hogy hiba határ az egész testhez képest a csatlakozó mérete már gyakorlatilag. Ezért jók a hibridek, ott nincs olyan baj. Igen, ott nincsenek, ott csak azzal lehet szenvedni, hogy éppen 20x1-es vagy 20x feles, vagy 21x1-es, és a többi, tehát rengeteg permutációja van a történetnek, vagy esetleg akkor jön a következő piaci rés, egyikről a másikra átalakító gyűrű, de csak az a baj, igen, mondjad, hogy igen, egy modon tökre nem jó, mert hogy aránytalanul pici az egész testhez, meg a kazánokhoz képest is, de hogyha mondjuk a mododra egy 5-10 kompatibilis ilyen eldobható belsős lófüttyöt akarsz használni, akkor kénytelen vagy megtartani a kompatibilitást, mert most nem fogja az összes atomizer gyártó. De ezt nem mondjuk, mert azért régen sem 5-10-ből állt a világ. Tehát le lehet ezt cserélni, lehet olyan gyűrű sorozatot készíteni, amivel föl tudod tenni a régi cuccaidat, és az újak meg már az újjal jönnének ki. Tehát mindenféleképpen azt gondolom, hogy kéne egyfajta ilyen szemléletváltás most már a elektronikus cigarettáknál. Hát ez csak úgy működhet szerintem, hogyha így összeülnek a gyártók és összedugják a fejüket, mert ez ilyen egy fecske nem fog. Hát rajta, innen is üdvözöljük a baráti kínai gyártókat. Azt hittem, azt mondod, a kínai népköztársaságot. De egyébként, ha megfigyelitek, például a Fasteken is tendencia, hogy egyre több olyan kazán van, ami natív csatlakozással jön. Vagy legalábbis natív, ott a natív gyűrű. Igen. Úgyhogy én pont a napokban néztem, mindjárt mondom, mely, igen,
a Cerberus 26650-re, be is dobom nektek gyorsan a Skype-ba a linkjét. Itt például nagyon szépen látszik, hogy van megcsinálva ugye a 6 bekötési pont és a hibrid csatlakozás, amit pillanatok alatt át tudsz állítani, illetve nem is kell nagyon átállítani, mert csak azt az 5-10 gyűrűt tekered rá, és még a középső érintkező is marad a helyén úgy, ahogy van. Tehát valami ilyen jó pofaság kéne már a történetbe, mert ezeknek már tényleg akkora súlyuk van elég, hogyha elborul az asztalon, és az egy olyan oldal irányú erőt tud képezni, hogy ezeket a kis pici finom meneteket szerintem simán elnyalja. Ja. Kéne egy szemléletváltás most már a módoknál. Ja, azt hittem, hogy a izénél a biorezonanciához való hozzáállásunkhoz, mert ott nem tudok szemléletet váltani. Kicsit utána olvasgattam ennek a biorezonancia dolognak. Ugye egyrészt egyszer már meg voltunk azt hiszem szólítva tejcigarettások, ugye biorezonancia, mint a dohányzásról leszokást elősegítő, kardinálisan jól működő módszerként lett beállítva. Másrészt pedig hát, engedje meg nekem mindenki, hogy erősen kételkedjek ennek a dolognak a hatékonyságában, tehát ez inkább ilyen placebo hatásnak gondolnám. De ezt nem csak én gondolom így. Hanem Vágó István is. Ha nem gondolom egyébként, igen. Nem tudom, emlékeztek-e egyébként, ő volt az, aki, ő benne van valami szkeptikusok klubjában. Igen, igen, és ott például ő egyszer direkt egy ilyen, ő dohányos, egy biorezonanciás dohányzásról való leszoktatásra befeküdt, és utána mondta, hogy jó, hát akkor köszönni, ennyi volt, nem sok értelme volt, azon kívül, hogy egy jót aludt. Úgyhogy... Szóval ez a... Nem tudom, nekem a szomszédom volt ilyen kezelésem, azt hiszem pont 3 órát bírt ki cigaretta nélkül, és aztán mikor felhívta őket, hogy hát ez így nem sikerült teljesen, akkor mondták, hogy visszamehet egy ingyenes megerősítő kezelésre. Ugye a biorezonanciális kezelésnek az a lényege, hogy el kell vinned az utolsó félig elszívott cigarettát, amit beleraknak egy konzervdobozba, és megmérik a rezgés számát. Én tehát itt hangosan fölnevettem, mikor ezt elolvastam. Itt bukott a történet egyébként. Elképesztő. és ezt azért kell, mert ugye erre a rezgésre kell téged, kérlek szépen, nem is tudom, gerjeszteni, vagy immunissá tenni. Ezt a rezgést kell kioltani benned. Két rézlapra ráteszed a kezed, és 10 percig rád olvasnak elektronikusan. És aztán mehetsz a picsába, lecsöngeted a 10-1-néhány ezer forintodat, és aztán mehetsz a picsába, és aztán mondják, hogy hát rán egy új csátát. És figyelj már, mi van, hogyha engem sikerrel leszoktatnak mondjuk a Sofiról, és utána megkívánom a multit? Hát akkor megint viszel egy csikket. Hát akkor ennyi. Ez a szopóroller. Igen, igen. Óriási. Ennyi. Egyszer egyébként ki kéne próbálni, hogy egy nem dohányzó bevisz egy csikket, vajon, mert ugye, hogyha ez igaz, akkor az elszívott csikk és az én biorezonanciám azok konstans kéne, hogy legyenek egymással. És ha én megtévesztésképpen egy tök másik csikkel megyek be, akkor azt észre kéne, hogy vegyék, hogy az én biorezgésemben nincs benne annak a csiknek a rezgés mintája, hogy hát, ilyen persze, atomtudományos. Elképzelted, ahogy berakod a vadidegen kamu csikkedet, elkezdik a rezonanciás műveletet, és egy piros lámpa elkezd villogni, hatalmas alert, és így kapkodják a fejüket, vörös kód, hamis csikket hozott, hagyjuk már.
Jó, hát az embereket nagyon sok mindennel meg lehet ütetni. Pláne ilyen téren ez elképesztő kihasználása az emberi viszékenységnek. De tényleg, ez ilyen a csalás határán lavírozik ez a történet. Ugyanitt lehet nálunk jelentkezni a podcast alatt kártyajóslásra. Egyébként ezt most jó, hogy mondtad, mert hogyha belegondolsz ebbe az egészbe, ugye mi folyamatosan kerüljük azt a kifejezést, hogy leszoktatás. Mert mi nem leszoktatunk, mi alternatívát kínálunk a dohányzással szemben. Ők pedig folyamatosan arról beszélnek, hogy leszoktatnak a dohányzásról. Vajon ők miért nem kényszerülnek patikába ezeket a biorezonanciás lószarokat, miért nem kell az ANTS-nek, a gyógyszergyártóknak, a nem tudom én kiknek engedélyeztetni, mindenféle papírral ellátni, és egyáltalán bizonyítani ennek a hatásosságát. Tudod miért? Mert akkor bebuknának, hogy bemegy, hogy bevizsgáltassa a biorezonanciás csíktartó dobozt, és akkor a végén kiderül, hogy hát nem tudjuk megadni az engedélyt, és ő meg rávágja. De hát uram, ez csak egy májkrémes doboz, csak ki lett mosva. Ez csak egy májkrémes doboz. És nem sokat tévedtem szerintem. Én úgy gondolom, hogy ez nagyon veszélyes. Nem tudunk eleget még a biorezonanciáról. Higgyétek el nekem. Írtsuk be. Gyűjtsünk aláírást a betiltásnak. Ez szerintem pont olyan, mint ezeknek a vízereknek a keresése pálcával. Mi van, ha a gyerek lenyeli a konzervdoboz? Vagy túl sok biorezonanciát kap. Nem is tudjuk a letális dózisát, ne vicceljél már. Szerintem a biorezonancia az csak kapu a másik rezonanciától való függőséghez. Ez pont olyan egyébként, mint nem tudom, emlékeztek-e régen, voltak ezek a balansz, tököm tudja milyen karkötők, igen, ahol egy hologramos matrica volt, és ezt az ismerősöm nekem váltik be akarta bizonyítani, és gyere, csináljuk meg a feladatokat, csináljuk meg. Jó, csináljuk. És forduljak el a törzsem körül, nyújtsam hátra annyira a kezem, amennyire csak tudom, oké, ott ő megállt. Vedd föl most a karkötőt, fölvettem. Azt mondja, most nyúj még egyszer ugyanígy hátra. És nézd meg, tovább tudtál nyúlni. A feladatsor elvégzése után megkérdeztem, hogy nem lehet, hogy másodszor, a harmadszor azért tudtam tovább hátra nyúlni, mert mondjuk bemelegedtek az izmaim? Nem. Ez a rezonancia, mert az a hologram az azon a rezonancia frekvencián dolgozik, mint te. Honnan ez a rezonancia frekvencia, nehogy az legyen, mint a San Franciscói híd, aztán én is elkezdek hullámozni, ezt összeomlok. Szétes a lapó darabokat. De ez az egész szöveg úgy hangzik, mintha valami teljesen blőd 50-es évek végi fekete-fehér sci-fiből lenne. Bátok robotokkal, meg ilyeneket. Tehát így véletlenszerűen összeválogatnak tudományosnak tűnő kifejezéseket, egymás után aggatják szerintem, őket, és kész a koncepció. Szerintem biztos van ilyen biorezonancia bullshit generátor, ahol ezek a szavak vannak elhelyezve, ezek a mágneses tér, erőrezonancia, mérhetően több, jó hatással van, életciklus, és ilyen szavak. És ezekből összedob egy olyan mondatot, hogy a vége az lesz, hogy 1000 évig fogsz élni egyébként. Ismerősem egyébként olyan fanatikus volt, hogy ő több színben is vett, hogy minden ruhájához passzoljon a történet, aztán mikor nagyon sokat íveltem a hülyeségem miatt, akkor mondta, hogy hát de tulajdonképp meg olyan szép is, meg hát mondom, ezt nem hiszem el, szép. De ő egyébként az ágyba sem veszi le, és mondom, ott mitől félsz, hogy hova billensz el, hogy ha kiesel esetleg a ritmusból, vagy a balanszból. Hát, az a baj, hogy ez pont olyan, mint a brazil szappanoperák a tévében, meg a teleshoppok, hogy amíg van hülye, addig lesz vevője is. És amíg van vevője, addig lesznek ilyenek. Sajnos, nem tudunk mit tenni ez ellen. Na, kérlek szépen, a cellukotton hullámokat vet. Jaj, azt hittem, hogy most azt mondod, hogy na mindegy. Ez hogy derült ki ebből, hogy hullámokat vet, vagy mi van? Most írtak. Hát ez az élő
hogy szoktam az élő műsor varázsa. Ebben a pillanatban írtak rám, hogy a Cellukotton vonalon elindulva most tekerte meg a kazánját sterilgézzel. Édes Istenem. És jó. A következő, hidd el, hogy az lesz, hogy egy olyan podcastünk is lesz, amikor az egészet egy orvosi műtőből fogjuk leközvetíteni, mert ott a tökéletes tisztaság ahhoz, hogy megtekerjük a kazánunkat. És mennyivel jobbak lesznek az ízek? Ide a rozsdásbökőt. Nehogy visszaírjál neki. Júja, nehogy visszaírjál neki, ről jut eszembe. Nem tudom, emlékeztek-e? Fifika emlékszik, mert ő is fölkerült a spam listára. Képzeld, Mújó, tudod, volt ez a román faszi, aki küldött likvid mintákat. És hát igen. A Fifikának azért, hogy én meg lehet, hogy hülyén fogalmaztam, de inkább ő volt hülye, és azt hitte, hogy nem tudom, sokan azt hiszik, hogy a weboldalamra fölkerülnek, és hogy én ezeket forgalmazom. Tehát én minden kínainak Dear My Friends vagyok, és küldik nekem a Joytech, meg a tököm tudja milyen, vegyek most azonnal, és akkor most akciós, és ír a román. Én sose válaszoltam rá, mert én mondtam neki, hogy én kérek termékmintát, tesztelem, és ha jó, akkor csinálok róla videót. Nem csináltam róla videót, nem esik le neki, hogy nem tetszik. Írt, és a legutolsó az már egy olyan lista volt, ahol nem csak én voltam rajta, hanem az összes többi felhasználó is, aki kapott termékmintát. Na de, hogy ezt honnan tudjuk? Hát onnan, hogy mindenkit berakott csak is simán reply-ba, nem BCC-be, és jó, így láttam, hogy rajta volt a Fifika, meg melyik itthoni e-mail címek shopoknak érdekes. És tanulságos, hogy hogyan kezeljük a levelező szoftverünk spam funkcióját, mert én nem vettem arra se a fáradtságot, hogy visszaírjak neki, mint Fifika. Te mit írtál neki vissza? Én visszaírtam, hogy sem az összetétele, sem a minősége nem megfelelő. Na most ezek után még mindig küldözgeti a leveleit, de akkor mikor tudunk róla beszélni? Ez az a likvid, ami étel aromával készül valószínű, illetve csak glikol van benne, propilenglikol. Hát illetve ugye azt mondta, amikor erre rákérdeztem, hogy jaj, sorry, that's my fault, ez nem, van benne végé is, csak az nem került fel a címkére. Hát, na akkor jó, tehát ennyi erővel rákérdeztem, hogy figyelj már, hát nem látom benne, hogy hol van a pulyka. Visszaírt volna, jaj, az is van benne, pulyka is van benne, csak ez a címkén. Ez kutya? Nem lehet kutya. Azt nem szabad, akkor cirke. Igen, körülbelül. Nagyon gonoszak vagytok. Hát de nem. Az erős szóval. Sötét oldal a podcast. Igen. Ez azért kicsit durva. Egyébként meg, ha megfigyeltétek, akkor így Európát lerohanták a kínai likvid utángyártók amúgy. Nagyon érdekes, hogy... Márhogy milyen kínai, arra az olaszra gondolsz? Olyan, igen, olyan olaszok, kínai akik olasz. Kínaiak. Hát most egyik macskát teszik, másik kutyát. Majdnem ugyanaz, négy lába van, meg farka. Mindenféle minőségi bizonyítványnak meg, tehát olyat nem tudsz kérni, aminek ők ne felelnének meg, és ne lenne nekik róla fénymásolatuk. Tehát a kell, akkor 3D-s hologram van rajta, úgyhogy nagyon nem okoz nekik problémát semmi. És azt hiszem, voltam én egy ilyen céggel levelezésbe, és mondtam neki, hogy oké, testvér, akkor küldjél már egy ilyen laboratóriumi vizsgálati jegyzőkönyvet, azt hiszem, akkor ért utoljára. Nem hagyod kibontakozni őket. Föl akartam menni, de most először fölmegyek, és aztán találtam megint egy aranybánya témát. Nem itt van, bocsánat, közben a Facebook rejtelmes bugyraiban kell matatnom, mert pont ez a román keltette föl a fantáziámat, hol van
Hát nem hiszem el, mindenféle 6000 éves dildókkal találkozok. Megvan. Megvan. Hogy itt azt írják, ugye, hogy prémium minőségű olasz utántöltő folyadék, és közben meg Our Production, nél az szerepel az eredeti cégnél, hogy over 18, igen. Fú, milyen színes szagos ábrák. Hogy valóban Európában készül kínai alapanyagokból. Az, igen. Mindig ilyenkor kellett a novám tarifálásból eldönteni, hogy mennyi a hozzáadott európai érték, hogy azt már európainak lehessen mondani. Ez az összeszerelőüzem. Igen. Valószínűleg annyit csinálnak, hogy itt töltik be a kiporciózzák. Egyébként erre volt annó a válasza az Apple-nek, ő azt írja a termékeire, hogy tervezve Kalifornia, USA, összeszerelve Kína. És ezzel így nincs is semmi gond, ha ez így fel van tüntetve. Na de ami megint egy kis színes, érdekes, most a cloud chasing topikot nézem éppen a nemzetközi oldalon, és megkérdezi a figura, hogy hát neki van egy VTC 5-ös aksia, és az alsó tűzgomnál hát szenesre feketedett az aksi. Mi történt? Vajon? Azt mondja, tudom ezt még használni, vagy nem? Na. Hogyne. Az emberek kezébe erő van, csak használni nem tudják. Óriási. Persze, hogy tudja használni. Csak nem mindegy, hogy mire. Mit távolba dobni, tök jó. Igen, vonat alá tenni. Meg. Ó, Istenem, pont múltkor láttam egy videót, és én az ilyenkor mindig azt gondolom, hogy ez a világ megérett a pusztulásra, amikor... Az iPhone alvasót is. Nem. Hát, de ugye tegyük már hozzá, és adjunk neki hangsúlyt, hogy a hülye gyerek, a 16 éves rátesz egy működő iPhone 5-est a sínre, belülről rögzíti egy GoPro kamerával, mert kíváncsi, hogy utána működik-e. Tehát bazd meg, átmegy rajta egy tehervagon. És utána figyelj, Krisztián, annyira félt, hogy a külső kamerát elfelejtette bekapcsolni, ezért rátett a sínre még egy ugyanolyan a telefont. És ezt most kívülről fölvette. És akkor utána így nézegeti. Hát, az aksi ja, és megolvalt. oldalt nyomogatja. Tehát tudod, egy darab keret levált. Tehát szarrá ment az egy darab keret levált, és még be tudta nyomni a gombot, és nyomogatta. És így gondolkoztam magamban, ez most azt várja, hogy elinduljon. Na, hihetetlen. Vannak fura emberek, nem? Na, hát, és ilyen nem, de ezek köztünk járnak, vigyázzál. Tehát ez nem olyan, hogy hogy elszigetelten élnek tényleg valahol. Ezek akkor lesznek felnőttek, Krisztián, amikor te már öreg. Tehát... Az ilyeneken múlik a nyugdíjad. Csak szólok. Most nem tudom, valami történt, valami eltört bennem. Azt hittem, most hívod a brókeredet, hogy azonnal minden pénzt szabadítson föl, és tetesse át a nyugdíjpénztári vagyonodba, mert nem bízol ezekben a trógerekben. De bennem bízhatsz, meg azokban is, akik felajánlottak a csomó mindent a sorsolós játékra, mert megint van ilyen. Hadd mondjam el. Én már beneveztem. Melyikbe? A Vape 42-es játékban. Mert hogy van az Oxygennek egy Delta Tricoil 6 millis tankja, amit fölajánlott a tesztidőszak után játékra, úgyhogy aki a Facebook oldalra föl sederinti magát az e-cigi tesztek Facebook oldalára, és ott a megfelelő bejegyzés alá kommentel, megírja, hogy mit tudom, és én milyen készülékkel használná. Augusztus 9-én, ahogy visszaértem a szabadságomról, kisorsolom egy élő, majd titeket is meginvitállak, hogy tartsátok szóval az embereket, egy élő és közvetített sorsolás keretében, és akkor... Nem jó, akkor én nem nyerhetek. Miért ne nyerhetnél? Én sorsolok, tehát azért, mert te beszélsz, a gép attól függetlenül kisorsolhat téged. De ilyenkor mindig ott szokott lenni. De én sorsolok, nem te. Te csak beszélsz.
Te nem vagy benne a döntő, én se vagyok benne, hiszen az algoritmus fogja kidobni a neveket. A másik pedig Oszi a Vape42-től, aki nem tudom, én arra satszoltam, hogy elromlott a klímája is, és az agyára ment a meleg, de... Én meg azt gyanítom, hogy a málnai zűkazánok nem mennek most a piacon. Nagyon gyenge volt, ugyanis elmondom nektek, hogy... Előmálnás. Előmálnázott kazánok nem mennek a... Hú, de egy nagy szerencsétek van, hogy ennek a podcastnek nem a kakas viadal a címe, mert egyébként lenne itt hadd el hadd. Egy darab málnás tesztkazán volt, az pedig a Fogger. Az még kiemeltebb szerepet játszik akkor ezek szerint, mert mégiscsak a számhoz emeltem, és málna volt benne. De úgy jött az írás először, hogy jajaj, ez már nem az. Azt mondta, hogy a signetet kisorsolhatjuk, ha akarod. Meg a magmát is. Foggert is. Kaifu Minit is. Úgyhogy igen, és egyébként, mikor megkérdeztem, hogy ennyire szarok, hogy szabadulnál tőlük, az volt a válasz, hogy összemálnáztad. Ezúton is csokoltatlak, Oszi. Egyébként fekete Rivizli volt nagyjukban, és akkurátusan ki vannak mosva, biorezonanciás, ultrahangos mosóval kitakarítva, úgyhogy csírátlanítva van. Mind a két játéknál gyakorlatilag ugyanúgy fog menni a történet. Kommenteljenek oda a megfelelő bejegyzés alá, és augusztus 9-én ez a öt ember valamicskével boldogabb lesz, mint a többi, aki játszott. Remélem, hogy elnyeri a tetszésüket majd a játék is, illetve hát azok a kazánok, és köszönjük szépen a felajánlásokat az Oxigénnek, illetve a Vape42 webáruháznak is, mert hát azért mégiscsak ingyen adták oda ezeket nekünk. Én annyit mondtam, hogy hát ezt már nem bírom postaköltségileg, úgyhogy az, aki megnyeri, majd a postaköltséggel szálljon be, és akkor már röpül is felé a történet, de szerintem még így is elfogadható a készülékeknek az ára. No, nah. Én a Kaifu Minire neveztem be. Az nem úgy van egyébként, hogy mire nevezel be. Tehát nem úgy van, hogyha te beírod, hogy ezt használnád ahhoz, akkor az abban játszol, hanem a nagy közös kalap, és aztán szépen a sorsolás, ahogy megy, kisorsolok öt nevet, vagy négy nevet, és akkor az első ezt, a második ezt, a harmadik azt, a negyedik azt. Fifika megnyeri a Kaifu Minit, akkor téged meglincselnek. De mindenki láthatja, hiszen élő lesz, hogy én nem tudok abba beleszólni, hogy a gép az hogy fogja kidobni a neveket, nincs semmi ráhatásom a történetre, ne legyünk rossz indulatúak. Most már túl sokat szabadkoztunk előre, senki sem mossa le rólunk. Különben is, én sorsolok, annak adom, akit akarok. Úgyhogy augusztus 9-ig még van idő, tehát meg lehet osztani ismerősökkel, üzenőfalon, akármilyen csoportban. Én ahova úgy gondoltam, hogy jó, oda betettem. Megosztottam én is. De ha valakit kihagytam volna, akkor természetesen ossza meg nyugodtan. Úgyhogy Oszi már írta, mert én úgy szerettem volna, hogy legyen azért valami flow a történetben, hogy augusztus 9 delta, és akkor utána minden héten egyet-egyet, de utána ma rám írt, hogy valamit csináljak, vagy írjak ki valami sorsolást, mert azóta nem nagyon akarok tőle vásárolni. Úgyhogy igen, ez a sorsolás lesz ezzel az öt készülékkel, illetve kazánnal, amiben van ugye, azon gondolkozom, hogy nagyon egy, igen, hát a Kaifu Mini egy fűtőszál, de az összes többi 2-3. Az új trendek, az új divat. Én a Minit szeretném, Charlie. Ezt ne mondd el többet, mert aztán tényleg ebből botrány lesz. De mindjárt ugye azért is mondtuk ezt az uborkát. Uborka szezon van, nincs sok nemzetközi téma, majdnem egy óránál vagyunk, viszont időszerű, mert 31-e van, holnap után nem kőhajó, milyen nem, hajó? Partizán hajó, majdnem azt mondtam, hogy nemzetközi elcigi találkozó, de legyen csak magyar
ecigi találkozó, kerek, budapesti kerekasztal Budapesti lovagjai Kerekasztal találkozó, Villanypára Egyesület. és nem is csak találkozó, hanem Szóval konferencia. Konferencia, kérem szépen, konferencia. Nem a Novotelben, de Hát nem a konferencia. Novotelben, de egy nagyon jó kis marha pörkölt, amiben megtudtam, hogy lesz marha pofa is. Én még nem ettem, állítólag nagyon finom. Illetve Várja, aki az melyik pofa? Az arc pofa, vagy a far pofa? arc pofa. Aha, ez egy hús. fokkal jobb. Illetve aki akar, az a tud hekket is rendelni. Mit csináljon az, aki az közül egyiket sem fogyasztja? Vigyél csöves főt kukoricát, akkor azt tegyél hozzá azt. A zöldséget. Egyébként ugye kvázi batyus buli, tehát mindenki a fogyasztani és fogyasztatni kívánt italt azt hozza magával. Jó lesz. Jó lesz, kicsit beszélgetünk a jövőről, ötletelünk, és mindez mellett még pofátlanul jó is fogjuk magunkat érezni. És hát nem győzzük eleget hangsúlyozni, hogy Magyarország egyetlen és már 3 éve működő soproni találkozója is augusztus hónapban fog megejtődni egy péntek, szombat, vasárnapi hétvégén. A fórumon sárkánynál lehet jelentkezni, illetve van Már Fire Facebook, Dragon? Fire Dragon süsű, így van. Van Facebook oldal is, majd betesszük a podcast linkjébe mind a kettőt, a Partizán hajót is, és a soproni 3 napos Vaper Jamborit. A 3 naposnak léci, tedd már be majd a show notes-ba a linkjét, mert a Partizán hajós az megvan már nekem, azt át tudom másolni, okay. de Sopront, de Sopront azt nem. Ez lesz a 3. soproni Vaper találkozó. Már rakom is, azt mondja a show notes. Még a Partizán hajó kapcsán megkérdezném, hogy akkor most tényleg vinni kell piátot, nincs ilyen vendéglátóipari egység? Béreljük a helyet. Aha. A béreljük a helyet azt jelenti Fifika olvasatában, hogy a helyet bérelik ember nélkül, gondolom, tehát nem nagyon lesz ott felszolgáló meg kiszolgáló személyzet, hanem ha te a földre rókázol, akkor azt neked kell föltakarítani utána. Én sörvásárlás vagyok, kíváncsi. Hát szerintem vigyél, vaporizál sört. Hozzá magaddal vaporizálunk sört. Addigra kerítek egy pumpát. Na csak azért, mert ez egy nagyon fontos logisztikai kérdés. Logisztikailag ezt így kell megoldanod, Krisztián. Jó. De még jó, hogy ez kiderült, mert ez eddig nem volt a számomra nyilvánvaló. Én már látom lelki szemeim előtt. Ha elolvasod a Facebook eseményt, akkor ez nagyon világosan le van írva. Fifika, én már látom Igen. lelki szemeim előtt, ahogy mindenki tagba szakadtan viszi a... Tudjátok, még régen volt, mikor gyerekek voltunk, ez a nyúlós hálós szatyor, amiben olyan pici volt, hogy a markodba elfér, de aztán belerakták 2 kiló kenyeret, meg egy egész hétvégi nagy bevásárlás megcsinálta. Na és Krisztián ilyen nem egy kettőbe viszi majd a dobozos sört a cekkerekbe. Így van, illetve ez egy olyan buli lesz, ahol nem a piányuljuk le a megjelent embereket, mert mindenki magának hozza a dolgokat. Úgyhogy lehet ilyen házi keverésű pálinkákat, nem tudom, sört főze valaki, vagy bort készít otthon, tehát mindenfajta ilyen dolgot elő lehet vezetni. Még egy fontos kérdés, hűtő lesz? Hűtő Ennek valószínűleg semmi nem lesz. Elég. Jó. Hűtő lesz, kihangosítás van, vetítőt tudunk intézni, illetve van egy darab lassú internet. Tehát te ne ez... a hülyeséggel foglalkozzál, Fifika. Kihangosítás van, legyen mikrofon, és legyen Béla. Ennyi. Béla lesz, ágyas likvid lesz, tehát nem tudom, mi kell még. Hát mit tudom is, én egy nagymellű 20 éves szőke, de ez hogy jön ide? És mekkora hűtő van?
Krisztián, holnapra a paramétereket. Mekkora hülyeség. Figyelj, hallod? Fifika, készüljél etikettekkel, tudod, és mindenki a sörére a lejárati dátumot, meg a saját nevét rá kell, hogy rakja, ne, hogy az legyen, hogy valaki elvette a sörömet. Nem kell, én magamra biorezonanciáztatom a söröket előtt. És másnak nem fog hatni. Te miért nem rúgtál be? Te az én sörömet ittad? Szerintem, vagy azt kell csinálni, hogy már eleve berúg vagy össz oda. És akkor nincsen ezzel. Ne, magadban hoztad az alkot. Az annyira fiatal koromat idézi, mikor a szórakozó hely előtt még a Aranypatkó nevű művintézményt felkerestük a nyugati térnél, és ott bedrinkeltünk előtte, majd továbbáltunk az éppen aktuális szórakozó helyhez. Nem az. És ott már elég volt egy fél valami. Elég volt ránézni a pultra, és már berugott az ember, igen. Hú, de jó ez a málnás likvid, fiúk. Elértünk az uborka szezon végére. Hát reméljük, hogy hamarosan fölgyorsulnak az események. És az uborka, de legalább rövid. Így van, bár ez mondjuk monitorozó barátunkat nem fogja annyira vigasztalni, mert ő mindig ilyen 2,5 órás podcasteket szeretne, vagy legalább egy műszak. Jaj, azt még a podcast végén zárójelbe Danger Call-nak üzenem, mert most itt ki tudom hosszabban fejteni, múltkor az valami ilyesmi kérdése volt a pont a Kaifun videó alatt, hogy szerinte Liquid csorgott a számba, mert mindig olyan intenzíven törölgettem a számot, de ez nem azért van. Akkor veszett voltál. Egy kis háttérinfo, hogy én ott gyakorlatilag étlen szomjan ülök 6-8 órákat, és a végén ennyi beszédtől már vattát tudnék köpni, tehát azért dörgölöm a számot, mert már nincs mi, ami megnedvesítse. Azt se nedvesíti meg, hogy megtörlöm, de legalább egy kicsit átmozgatom beszéd közben. De már kaptam tanácsokat, hogy vigyek fél citromot, és harapjak abba bele, akkor lesz nyálam, úgyhogy föl fogok készülni a következő felvételekre. Illetve megkaptam azt is, legyen ott egy pohár víz, mint a Rózsa úrnak annak idején a vetélkedőbe. Azt nem a Gál Völgyi paródiából nem akarnék idézni, hogy iszok, mint a gödény, és hogy mit mondott előtte, utána. Minden esetre, ja igen, a másik, amire ki akartam térni, az a póló színe, az nem viccből, sötét pólókat veszek mindig föl, és higgyétek el, nem csak az egy pólón van, de már megkaptam ezt is, Krisztián, mondtam, hogy a fotós letiltott a világosról, mert az a nem tesz jó hatást az állam és a nyakam közötti részre, és nem mondom tovább, hogy az milyen testrészem, mert én nem nagyon vélem felfedezni, hogy tokám lenne. A rózsaszín magenta színű pólóról letiltott, mert az elrontja nekem a színegyensúlyt, és egyébként is azt mondta, hogy már pedig legyen sötét. Úgyhogy Charlie, én még javasolnám neked a málna színű pólót, mert azon nem látszik a likvid, tudod? Amikor kifolyik a szádból. Tehát annak idején a dragonyosok azért voltak vörösbe, tudod, hogyha véreznek, ne látszódjon. Hitler azért járt barnába, hogyha összeszarja magát, ne látszódjon. Neked azért kell málna színűbe venni. Azt kívánom neked, hogy úgy érezd magad most te, ahogy én azt gondolom. Köszönöm szépen. És akkor ezzel legyen vége a 25. uborka szezon adásunknak, aminek akkor ugye a címe az, hogy érik az uborka. És ne felejtsük el, hogy ez egy negyed évszázados jubileumi adás. Hát, bizony. Ennyit kibírni? Csajokkal nem bírunk ki ennyit. Na, örülök, hogy itt voltatok. Sziasztok! Sziasztok!